Szent László. Monda Lajos a nagy király, Erej szolgám, Lacfi Küldj parancsot, mint a villám, Kös nehéz szabját övedre, A tatártól nagy veszélyben forog moldva, Ez a véghely. A tatárra veled menjen tízezernyi lófőszékely. Kél Budáról, Lacfi Endre, Veszi útját nagyváradnak, Köles termőkunság földén, Jó csatlósi áthaladnak. Várad kövecses utcáin, lovuk acélkörme csattog, messze fénylik a sok fegyver, messze döng a föld alattok. Hallja László a templomban, körös víznek partja mellett. Visszatér szemébe a fény, kebelébe a lehellet, koporsója kőfedelét nyomja szinte három század, ideje már egy kevéssé, szellőztetni a szűk házat. Köti kardját tűzőjére, s fogja a nagy csatabárdot, melyel egykor napkeleten a pogánynak annyit ártott. Félre billent koronáját, halántékin igazítja, éjfél tájban lehetett már, a vasajtót feltaszítja, és megindul ki a térre, és irányát vészi jobbra, hol magasan felsötétlik, ércből öntött lovakszobra. Távolról megérzi a mén, tombol, nyerít, úgy köszönti, megrázkódik a nagy ércló, s érclovagját földre dönti, harci féke habzik, kapál, nyihog, lángot fúval, László a nyerekbe zörrem, s jeltad éles sarkantyúval. Messze a magas talapról, a kőlábról messze szöktet, hegyen, völgyön viszi a ló, a már rég elköltözöttet. Egy ugrás a kálvária, és kilenc a királyhágó, hajja körmecsattogását a vadszékely és a csángó, ám a lovat és lovagját élő ember nem láthatja. Csodálatos, de csodákat szül az Isten akaratja. Három teljes álló napig vívott a pogányjal lacvi. Nem hiányzott a székely szív, de kevés a székely harcfi, míg a tatár több, mint polyva, vagy mint a puszták fövénye, sivalkodik, nyilát szórja, besötétül a napfénye. Már a székely alig győzi, már veszélyben a nagy zászló, de fölharsog a kiáltás, Uram Isten és Szent László, mint oroszlán ví a székely, megszorítva, nem megtörve. Most a bércen láthatatlan csattog a nagy ércló körme. Ide, ide jó vitézek, gyűjti népét Lacfi Hát egyszer csak vadfutással bomlik a pogányság rende. Nagy tolongásnak miatta szinte már a föld is rendül. Sok megállván, mint egy bálvány, leragad a félelemtől. Sokat előtt gyors futtában a repülő kurta csákány, sok ki nem mozdul helyéből, maga rab lesz, lova zsákmány. Foglyol esett a vezér is, Atlamosz, de gyalázatja nehézsebben vére elfoly, életét meg nem válthatja. Fel, Budára, Lacfi számos hadifoglyot indít annyi préda, annyi zászló ritka helyen esik, mint itt. Rabkötélen a tatárság, félelemtől még mind reszket, és vezeklik, és ohajtja fölvenni a szent keresztet. Hogy elértek nagyváraddá, vala éppen László napja. Keresztvízre áll a vadfaj, lacfi lévén keresztapja összegyűl a tenger néző, hinni a csodába, melyet egy elaggott, sírba hajlott, ősz tatárnak nyelve hirdet. Nem a székely, nem is Lacfi, kit Isten soká megtartson, hanem az a László, László, adj győzött le minket harcon. A hívása ő jelent meg, vállal magas mindeneknél, sem az előtt sem azóta nem láttuk azt a seregnél. Nagy lovon ült a nagy férfi, arca rettentő, felséges, korona volt a fejében, sáraranyból, kővel ékes, jobb kezében, mint a villám forgolódott csatabárgya. Nincs halandó, földi gyarló féreg, aki azt bevárja. Mert nem volt az földi ember, egy azokból, kik most élnek. Feje fölött szűz alakja látszott, ékes nőszemélynek. Koronája napsugárból, oly tündöklő, oly világos, mondta a nép. Az Szent László, és a szűz a boldogságos. És az öreg tatár beszédét, noha kétség nincs felőle, bizonyítá a templomnak egy nem szavajátszó őre, hogy három nap a sírboltban Lászlót hiába kereste, negyed napra átizzadva találtatott boldog teste.